Oda kérek. Menj a fába. A horgászat határtalanságát mi sem jelzi jobban, mint az, hogy jelen pillanatban Szlovákiában a Vág folyón egy csónakban ringatózunk. Hogy hogyan kerültünk ide, nem is mesélhetne erről más hitelesebben, mint meghívónk Nagy Sándor. Ha jól emlékszem, egy horgászkiállításon találkoztunk, és megkérdeztem tőle, hogy nem volna kedved egy ilyen vadregényes tájon horgászni. A válasz rögtön meg is érkezett, hogy találjunk egy megfelelő időpontot, és utána egyeztetünk. Így van, ennek most jött el az ideje, a nyár utolsó napjaiban vagyunk, nagy örömmel jöttem, hiszen valóban megszállott vadvízi horgász vagyok, ha tehetném egyfolytában Dunán, a Tiszán és különböző folyókon horgásznék. A Vágon horgáztam már nem egyszer, Madonice környékén, ott a versenypályán, sok szép márnát fogtam, de hát ugye ez egy teljesen más szakasza a Vágnak. Kérlek, mutasd be a nézőknek, hogy hol vagyunk, mit kell erről a területről tudnunk. A Vág folyó legalsó szakaszán vagyunk, 5 kilométerre a Duna torkolattól. A legközelebbi nagy település ugye Komárom, az kb. 6 kilométerre lehet, tehát igazán közel van a magyar határ. Milyen halak élnek itt? Ebben az időszakban milyen halakra számíthatunk? Hát számíthatunk naddévérekre, jászkeszegekre, szép nyurgapontyokra. Ha szerencsénk van, még amúrt is foghatunk. Hú, arra nagyon fenem a fogamat, mert a folyóvízi amúr horgászat az egy nagyon kúrens dolog, de ami számomra nem egészen egyértelmű, hogy az adott napon hogyan választott ki a horgászat helyszínét. Ugye mielőtt eldöntöttük azt, hogy itt kötjük ki a csónakunkat, és itt fogunk horgászni, nagyon sok ígéretesnek tűnő horgászhelyet mutattál meg nekem. Bementünk még kisebb ágakba. Végül is mi az a döntő momentum, ami alapján az adott napon azt mondhatod, hogy igen, oké, most itt üljünk le, itt talán fogunk halat. Itt nőttem fel, 5 éves korom óta horgászom, évi 320 napot horgászom. Mennyit? 320 napot? Hát én is sokat vagyok a vízparton, de azért 150-200 nap megállítja az én vízparton eltöltött napjaim számát. Hogy tudod ezt megtenni? Hát úgy, hogy horgásztúravezető vagyok, és pontos információt tudjak adni a vendégeknek, állandóan kint kell lennem a vízen. Hát így már érthető az a fajta határozottság, amelyel állítottad, hogy most ilyen vízállásnál itt kell leülnünk. Ugye a vízállás egy kulcs szó, mert ugye az elmúlt egy napban több mint 70 cm-t emelkedett, ahogy mondta, amikor csónakáztunk és a helyet feltérképeztük, amely tudom nagyon jó, hogy alapjaiban megváltoztathatja a halak tartózkodási helyeit. Ez a hirtelen jött áradás ugye kétesélyessé teszi a horgászatot, lehet nagyon jó, vagy lehet nagyon rossz is. Mi a véleményed erről most? Hát könnyebb dolgunk biztos, hogy nem lett, de majd megoldjuk. Így legyen. Hát valamit sikerült megakasztani, és éppen beszélgettünk az amúrokról,
szerintem lehet, hogy amúr. Kiveszem gyorsan a felszereléseimet, nehogy útba legyen. Szépen megugrott vele. Ez a hal legalább 50 méterre lejjebb van már. Igen, ez nagyon-nagyon megfutott. Összerakom a merítőt, jó? Akartam javasolni. Most lesz a háború. Ahogy közel jön. Fú, de szép hal vagy. Gyönyörű szép hal. Igazi erőművész. Igen, igen, igazi torpedó. Ja, méltó nevéhez mi? Ezek a vadvízi halak nem adják könnyen magukat. Ez nem olyan, mint egy állatvízi ponty, hogy csapott kettőt, aztán már utána Igen. a merítőben fickándozik. Meg kell értük dolgozni. Ezek halak tudják, hogy az életükért küzdenek, a legritkább esetben kerülnek vissza. Tényleg Szlovákiában mennyire délik a catch and release, fognak és engedni Én vissza? nagyon sok halat visszaengedek, ugyanúgy szerintem ezt is vissza fogjuk engedni. Az nem kérdés a mi részünkről, de úgy általában. Hát mivel Szlovákiának sincs tengere, gondolom itt is azért az édesvízhalat megeszik. Hát szeretik a halat, főleg a vági hal, dunai hal nagyon finom. Belőle nem lesz halvacsora, az biztos. Ez már a miénk. Ez az. Gratulálok, uram. Köszönöm szépen. Ez igen. Így indításnak, hát lám, Hát a vágban élnek szép amúrok. Gyönyörű. Taponymodrac. gyönyörű, szép amúrt sikerült fognunk. Mindjárt elsőre. Nagyon biztató. Igen. Hát akkor engedjük vissza. Mérjük meg előtte Sanyu, Jó, hány kiló, jó? Jó. Mérjük meg, visszatesszük a bölcsőbe. Tára nulla, most jöhet bele. Igen. És akkor most van meg a súlya, igen. 8 kg 12 deka az amúrot pontos súlya. Jó satszoltál. Remélem jövőre egy 3 kilóval nehezebb lesz. És újra találkozunk vele. Sokadik nagytestű dévért fárasztó, nagyon látványos a kapásuk. Még ezen a viszonylag erős boton is. Viszont nyilvánvaló jó lenne már valami termetesebb halat is forog végre csalni. Megpróbálunk mindent megtenni annak érdekében, hogy a termetesebb halak is előbb vagy utóbb ide megjelenjenek. Ez is egy gyönyörű, legalább 1,5 kilós dévérkeszeg. Valahol talált közben egy kis hínárszálat is. De ettől még hibátlan, gyönyörű hal. Mehet is vissza. Szép jó reggelt kívánok mindenkinek a horgászatunk második napján. A mai nap horgászatának a stratégiája úgy alakul, hogy a délelőtti órákban meglátogatunk egy Sándor által javasolt pontyos helyet.
majd a délutáni órákban ráülünk a tegnapi sikeres amúros helyünkre. Azért mondom amúrosnak, mert mindjárt az első kapás szinte hihetetlen módon egy gyönyörű, szép 8 kg feletti amúr volt, amely Sándor horgára akadt. Egy kisebb áradás tetőpontján vagyunk, ez azt jelenti, hogy a tegnapi nap folyamán tetőzött a folyó. Ennek következtében a horgászhelyünket is menet közben meg kellett változtatni, más szögből kellett az etetett helyet meghorgásznunk, annak érdekében, hogy a végszelékeket oda tudjuk juttatni, ahol vélhetőleg a szemes takarmány meg is állt. Érdekes, hogy ahogy mentünk bele a késő délutánba, egyre több és több hal jelent meg, de ezek szinte kizárólag csak nagytestű keszegfélék voltak. Gyönyörű 1,5-2 kilós dévérkeszegek és jászkeszegek voltak. Azonban a hőn áhított újabb nagytestű hal, amely lehetett volna akár egy amúr vagy ponty, nem érkezett meg. Úgy vélem, hogy semmi ok az aggodalomra, a folyóvízi horgászat az ilyen kiszámíthatatlan, és soha nem lehet tudni, hogy aznap, amikor horgászatra szálljuk magunkat, éppen mit tartogat számunkra az a szép folyócska. Sándor, indulhatunk? Ne is húzzuk az időt tovább, indulhatunk. Szuper! Nem jöttünk túlságosan távol a mólótól, ahol egyébként a csónakok parkíroznak, szinte csak a másik oldalra kellett átcsónakáznunk, de hát ez is egy abszolút ígéretesnek tűnő víztölet. Miután megérkeztünk, csónakot rögzítettük, beetettél, és már is megkezdtük a horgászatot. Sándor, kedves nézőknek mutasd be ezt a részt, miben más ez, mint ahol tegnap horgáztunk. Ez a víztölet annyiban különbözik a másik helytől, ahol tegnap horgáztunk. Itt nem akadó alatt, hanem akadóban horgászunk. Itt próbáljuk becserkészni a pontyokat. Igen, ez egy lényegesen kockázatosabbnak tűnő terület, mert ha most megakasztjuk alatt, az hova ugrik? Az egyértelműen be a fába, nem? Egyértelműen csak is a fába megy. Ígéretesnek tűnik, Franco. Tehát onnan kell tudnunk majd kifordítani, hogyha horgunkra akad. Ugye azt mondod, hogy itt főként pontyok laknak, keszegféle és egyéb más hal nem jellemző? Jellemző a keszeg, dévér, jászkeszeg, karika, de ha lesz, akkor biztos ponty lesz. Így legyen. Hát várjuk türelmesen a kapást. Jól látszódik, hogy az itteni eredményes horgászat egyik titka az, hogy folyamatosan kapják a szemes takarmányt, de azért bekeverem azt a kaját, amit mindig szoktam használni a folyóvízi horgászok során, ez nem más, mint a vadponty, és megpróbálom etetőkosárba töltve az egyik végszelékemet úgy használni. Persze ez az etetőanyag is úgy válik teljessé, hogyha abból a kukoricából, amivel etetünk, egy jó adagot hozzákeverek. Az egyik végszelékemről az olmot lecsatoltam, és a helyébe egy Competition River féderkosarat tettem. Itt az első kapás. Nincs útba, hagyhatod nyugodtan. Kibírtam vezetni. Ó, de szép keszeg. De tudod, ahol van kisebb hal, előbb-utóbb lesz nagyobb hal is, nem? Ha így kezdődik, akkor azért jobb lesz. Remélhetőleg. Nagy lapát dévér. Akkor a reggeli kezdésnek nem rossz. Hát apád, anyád ide küldje, de azért szólj a bajszos barátaidnak, hogy őket várjuk. Itt a ponty. Menj be a fába. Már bent is van a fák között.
Hallod, érzem, hogy a fák között van. De sikerült kifordítani. Na most Kisbot megmutathatja, mire képes. És hallod, kibírtam fordítani. Fú, ezt a mákot. Itt van már a csónak körül. Itt van. Fú, hallod. Milyen erős hal. Miközben nem egy kapitális példány, de bizony ez ponty. Éreztem, hogy a fa ágak között húzza a zsinort. Mindjárt tudta, hogy merre kell menni, hát úgy, hogy mondtad. Mindenképpen csak a fa felé törekedik. Ja. De szépen dolgozik ez a kis bot. Nagyon meg fele érve. Ez már a miénk lesz. Megvan az első potykánk. Gratulálok. Köszönöm szépen. Köszönöm, barátom. Betesszük a Pontymatracba. addig hagyjuk egy picit a vízbe. Nagyon ígéretesen indul a reggel. Itt van az első szép potyka. Hát ez olyan bő 3 kilós lehet. Bízom benne, hogy még érkezik nagyobb is. Viszlát, gyönyörűségem! Tíz óra elmúlt, elég magasan jár már a nap. Elég jól megvilágítja az akadót, szerintem változtassunk helyet. Ottól tegnap a móroztunk, próbáljuk meg azt. Tehát úgy érted, hogy már nincs értelme tovább itt horgászni, nem fogunk semmit? Ilyenkor már nem nagyon szokott, inkább kijjebb húzódnak a halak az árnyékos részre. Pontyra nem a legjobb időszak. Igen, tehát hogyha kijebb húzódik még a sűrnövényzetbe, a számunkra már meghorgászhatatlan. Számunkra ez teljesen meghorgászhatatlan. Hát látod, amit előfogtál, ezt a szép 3 kilós pontyot, egyből tört az akadók felé. Ja. Oké, hát ha így gondolod, akkor te vagy a szakértő, menjünk tovább, lépjünk tovább a következő helyre. Próbáljuk meg. Oké. Iszonyatos meleg kánikula időt sikerült kifognunk, szépen kisimult az időjárás, hát hiába nyár van. Amíg a következő halakra várunk, addig téged szeretnék, Sándor, megkérdezni, hogy már a terapi nap folyamán is feltűnt az, hogy idejöttünk, szinte az első kapásod, ugye, ami megérkezett, már is egy gyönyörű amúr volt. Reggel azt mondtad nekem, hogy menjünk át arra a pontyos helyre, mert nagy eséllyel tudunk ott is pontyot fogni. Fogtunk pontyot. Most jöjjünk föl ide, mert véletlenül fogunk nagy dévéreket, esetleg még amúrt is. Azért az nem hétköznapi dolog, hogy egy vadvizen ilyen jó eséllyel lehessen halat fogni. Minek köszönhető az, hogy Szlovákiában, és ezt nem csak itt ez a vízterületen tapasztaltam már, hanem a sok egyéb más Csaló közben található vízterületen is nagyon bőséges a halállomány. Milyen szabályokkal védik itt a halakat? Szlovákiában nagyon szigorúak a horgásztörvények, azaz február végétől június 15-ig tilalom van a ragadozó halakra, mindenféle ragadozó halra tilalom van.
A békés halakat, amit illeti, azt még március 15-től június 1-ig védi a törvény. Ez azt jelenti, hogy ezen időszak alatt nem is szabad horgászni? Hát ez nem így van. Horgászni lehet, csak a tilalmi időszak alatt védett halakat nem szabad megtartani. Mi történik akkor, ha valaki mégis megkockáztatja azt, és akár egy tilalmi idővel védett halat megtart? Például 2 év felfüggesztetett, vagy éles börtönt is kaphat. Na ez az, ami igazán visszatartó erő, és hogyha ezt kőkeményen be is tartatják, akkor rend tud teremtődni a vizeken. Ami feltűnt nekem, illetve jól tudom, sem a Vágfolyón, sem pedig egyetlen egy természetes vizen Szlovákiában halászni tilos. Ez igaz? Így van, igaz. Hát akkor még ez is ugye azért a horgászok javára billenti a mérleget, mert ezeket a gyönyörű természetes vizeket nem rabolják ki, nem fosztják ki a halászok. Ez így van, és örülnék neki, ha Magyarországon is így történne. Hát még mi, magyar horgászok mennyire örülnénk annak, hogyha végre a természetes vizeinket nem szűrnék a halászok, és akár ilyen fogásokra számíthatnánk, mint mondjuk a szlovákiai természetes vizeken. Még egyet hozzáfűznék, hogy nálunk a dévérkeszeg is méretkorlátozás alá tartozik. A dévér mérete nálunk 30 cm. Jól értem, tehát a minimális méret, amit el lehet belőle vinni, az farokúszonnyal mérve itt ugye 30 cm. Na hát akkor ezért van esély arra, hogy ilyen dévérkeszeget is tudunk még fogni. És láttad, tegnap milyeneket fogtunk? Remélem ma is jön még pár darab ilyen. Jobbacska dévér van szerintem a horgomon, mozgásából arra következtek. Jó súlya van a halnak egyébként. Jó dévér. Hallod? Nem bírom átérni. Nem csoda, hogy keményen küzdött. 2 kilótól biztos, hogy több. Meg is fogjuk mindjárt mérni. 2,84 deka. Gratulálok, Gábor, azért itt se hétköznapi minden nap ez a dévérméret. Gyönyörű. Köszi. E film egyik nem titkolt célja, amellett, hogy megismerkedhettem a Vágfolyó eme csodálatos szakaszával, hogy bemutathassam, mire képesek a Team Féderbotok rövid, csónakos változatai folyóvízi körülmények közepette. Mind ahogy már eddig is láthatták, tulajdonképpen bármekkora hal, bármilyen körülmények közepette megfogható vele. Még a legdurvább akadós területről is ki lehet onnan húzni egy termetesebbnek ígérkező, igazi vad folyóvízi pontyot. De ugyanakkor finom horgászatra is alkalmasak, amit mi sem bizonyít jobban, hogy a dévérkeszegek kapását is kellően látványosan közvetíti, és a fárasztásuk is igazán élménydúsnak számít. 2 különböző végszeléket használok, az egyiken kizárólag ólom, míg a másikon pedig etetőkosár található. Az etetőkosára ellátott végszelék össztömege megtöltve meghaladja a 100 g-ot, ez ezeknek a botoknak meg sem kottyan, gond nélkül lehet a kívánt helyre bevetni. Amíg be nem sötétedik, nyomjuk a pecát, bízva abba, hogy esetleg még beköszönt 1-2 termetesebb hal, de ha esetleg mégsem jön, már nem vagyok elégedetlen, már nem volt hiába való az itt eltöltött bő 1,5 nap, hiszen erre a csodálatos vízterületre még biztosan vissza fogok térni.